Hali, én Toku vagyok, ez pedig nem más, mint egy újabb már említett visszatekintő, és annak elsőként a 2015 júniusában már bemutatott Antergos a főszereplője, hiszen ez igen sokat fejlődött, de nézzük egy kicsit a történetét, ugye. Maga az oprendszer a spanyol fejlesztésű, méghozzá 2012-ben jött ki, Cineás néven, és az alapértelmezett felület nem volt más, mint a névből is ugye elered. Cinnamon, vagyis fahé, viszont utána a fejlesztők úgy döntöttek 2013-ban, hogy váltanak egyrésztről nevet, így a Cinearchból lett Antergos, ahogy ma is ismerjük, illetve az alapértelmezett felület pedig nem más lett, mint a Gnome 3, akkor ugye a 3.16.2-essel, ma már ugye ez fejlesztés alá került, így már 3.22.2-est használ, illetve ugye akkor hozzá kell tenni, ugye Cineásnál Cinnamon volt az alapfelület, viszont történt egy váltás, mivel hogy egy párhuzamban dolgoztak azokkal, akik ugye a Linux mintet csinálták, de utána külön váltak, és akkor történt meg ez a névváltás, ugye maga az Antergos szó spanyolul nem más jelent, mint hős. Ugyanakkor viszont olyan változások is történtek, mint például ugye maga a hivatalos támogatása a különböző felületeknek, hiszen van az Antergosnak úgymond egy vetélytársa vagy testvérnek is nevezhetjük távolról, ugyanis ez nem más, mint a Manjaro, és míg a Manjaro hivatalosan csak a KDE, illetve XFCE és a netes telepítést felületként ugye támogatja, addig a Live CD igaz, hogy az Antergos esetében Gnome 3-mal indul, viszont telepítés kapcsán már felajánlja nekünk a hivatalosan támogatott KDE, Gnome-ot, XFCE-t, LXDE-t, vagy akár ugye magát az Openbox-ot is, úgyhogy a Mate-tel kiegészítve mindezt választhatjuk, én maradtam a Gnome-nál, hiszen ezt szeretem, és akkor nézzük, hogy miben is változott. Először is, ugye ahogy említettem, a Gnome verzió frissült, illetve jobb lett a fogyasztása is, ugyanis akkor én az előző videóban azt említettem, hogy ugye induláskor olyan 650-700 megabájtot eszik, ma már ez módosult, és 550 megabájttal megelégszik, és úgy, hogy már mennek programok, és ugye a processzor pedig olyan 2-3%-os zabált akkor, most olyan körülbelül 0% vagy 1%-on van, szinte ugye meg sem mozdul az i5-ös, ugyanakkor viszont ha megy egy felvétel, akkor természetesen ugye megugrik a fogyasztás is, hiszen láthatjuk, hogy 1,2 gigabájtot zabál, és még a történethez hozzá tartozik, hogy láthatjátok, hogy nem sima gnómosak az ikonok, hanem ez a Numix felület, ugyanis 2014-ben az Antergos spanyol fejlesztő csapata összeállt a Numixot fejlesztő csapattal, és onnantól kezdve kooperálnak és előnyben részesítik. Természetesen az előző videóban említett finom hangoló, mint olyan megmaradt, így bármikor bármelyiket szét tudjuk állígatni, és onnantól kezdve természetesen ugyanúgy a gnómos normál ikon készletet is tudjuk használni. Ugye alapból például irodai programot ez az oprendszer még mindig nem tartalmaz, hiszen telepítéskor tudunk választani ugyanúgy, mint ahogy böngészőt is, ugyanis ha akarjuk, akkor Firefoxot állítunk be neki, ott a említett kibe csúszkával, ugye ez megmaradt ez a fajta történet telepítéskor, ugyanakkor viszont Chrome-ot rak be alapból, én ugye Windows alatt Chrome-ot használok, így itt meg Chromium-ot, úgyhogy ez nekem tökéletes. Azt lehet mondani, hogy tovább csiszolták a történetet, mert hogy akkor én említettem, hogy volt vele egy olyan gond, hogy támogatja a magyar nyelvet, de ugye nem tökéletesen, ma már tökéletesen támogatja a magyar nyelvet, így ezzel problémánk nincsen, illetve ugye a jó öreg kernel is frissítésre került, ugyanis most már egy 4.8-as kernelt használunk, és megmaradt nekünk, és tovább lett fejlesztve a Synaptic csomag kezelőnek csúfolt szoftver telepítője is, hiszen számomra arra hajaz a legjobban, ami viszont érdekesség, hogy például más oprendszernél, ami már 4-es kernelre épül, ugye AMD GPU nem nagyon találunk, vagy a netről külön kell levadásznunk, aztán vagy működik,
vagy nem. Nos, itt van, ahogy láthatjátok, beütitek az AMD-t, nyomtok egy Enter-t, és már itt van. Ugye maradt ez a jobb klik telepítés történet, és utána pedig indítjuk a telepítést, tök egyszerű, tök gyors, tök szép, tök jó. Illetve ugye a program kínálat is bővült, ugyanis ma már az AÖR-rel és a Pac-Man-nel együtt gyakorlatilag több mint 7000 program közül válogathatunk, ami természetesen ahhoz képest szerénynek bizonyul, hogy mondjuk egy deves rendszerben több mint 43000 program elérhető. Na de ugye itt törekedtek arra, hogy inkább a hasznosabb, tényleg kihasznált programok legyenek a tárolókban, és azok pedig viszont tökéletesen működjenek. Ugye mindenből a legújabbat kapjuk, VLC, OpenShot, Kden Live, és még sorolhatnánk sokáig, és egyelőre úgy néz ki, hogy a Rolling Re-Race forma is maradt, vagyis folyamatosan ugye frissülünk, illetve nem utolsó sorban még érdemes elmondani, és itt jöjjön egy kicsit a panaszkodás, hiszen az OpenShot 2.2-se került a rendszerbe, ugye felrakhatjuk ebből a csomagkezelőből, viszont valami oknál fogva én ezzel még mindig képtelen vagyok vágni, úgyhogy sem Ubuntu alatt, sem Windows alatt, sem pedig most már akkor Anter GOS alatt sem sikerült normálisan működésre bírnom ezt az OpenShot-ot, mármint ugye ami az új verziót illeti, ezért Kden Live-ot használok, viszont érdekes elmondani, hogy ez az AMD GPU nagyon jó és szép és király, viszont valami oknál fogva maga a driver, az csak a 3.0-es OpenGL-t támogatja, ami azért érdekes, hiszen láthattátok előbb, amikor itt bejött a menü, hogy két Steam-es játékot raktam fel, ebből a Euro Truck Simulator az egyik, a másik pedig a Dying Light. Ugye a Dying Light az eléggé ilyen mumusa a Linuxoknak, hiszen kiadta natívan támogatottnak ugye a Steam, viszont eddig sem Linux, mint sem Ubuntu, sem pedig most már Anter GOS alatt nem sikerült őt normál működésre bírnom, mert míg a az előbb említett toprendszerek alatt folyamatosan, hogyha be akartam állítani magát az irányítást, akkor rögtön kilépett asztalra is visszállt, most pedig, amikor elindítom itt Anter GOS alatt, kiírja nekem, hogy ő OpenGL 3.3-at kér, és viszont csak az OpenGL 3.0 van telepítve, ezért nem fog jól menni, és ezt mutatja is azzal, hogy billózik a kép jobbra-balra, majd ki is fekszik, és akkor már el is felejthetjük. Gondoltam itt, hogy egy kicsit csöndben maradok, és berakok nektek egy játék bemutatót, ugye, hogy hogy is megy a már annyiszor Linux-os játékként bemutatott Euro Truck Simulator 2, viszont valami oknál fogva mind az OBS, mind pedig a Screen Recorder eléggé hibásan mutatja a képet, recseg a hang, illetve össze-vissza mindenféle színes ákombákomok jelennek meg, vagyis nem sikerült tökéletesen a felvétel. Amúgy hozzáteszem, felvétel nélkül is bizton állíthatom, hogy szépen megy, 60 fps-sel a legmagasabb beállításokon, úgyhogy ugyanazt tudja, mint Windows alatt tudjuk használni. Ugye én telepítettem egy pár kis programot, mint például ugye az általam szeretett VLC-t vagy SM Player-t, mert alapból csak MPV Player-t kapunk, illetve ugye például H-topot, hogy legyen az is, ugye itt tökéletesen meg tudjuk nézni a fogyasztást, ki van nekünk rakva, és az is, hogy ugye mit indított, amit szépen nyomon tudjuk követni, vagy akár ugye egy terminálba tudjuk is írni neki, hogy free, ugye ez minden Linuxban működik, és akkor láthatjuk, hogy mekkora memória, lemezterület, stb. Van ugye foglalva, és hogy mennyi van még nekünk szabadon, hiszen a free pont ennek a rövidítése. Úgyhogy én egyelőre azt mondom, hogy ez az Anter GOS tökéletesen továbbfejlődött annál, mint ami volt. Folyamatos a fejlődés, úgyhogy majd lehet, hogy egy év múlva, vagy két év múlva megint visszanézünk. Én azt mondom, hogy megőrizte stabilitását, gyorsaságát és felhasználó barátságát. Úgyhogy nincs vele semmi probléma. Ugye, ahogy említettem, itt van továbbra is a finom hangoló című történet, ahol tudunk ugyanúgy állítgatni, mint ahogy azt már az előzményekben ugye majd két éve bemutattam, illetve akkor most már biztosak lehetünk, hogy játszani is tudunk ugye a Steamnek köszönhetően. Úgyhogy szerintem erről az oprendszerről én egyelőre ennyit mondok, ami pedig a jövőt illeti, ugye nem kevés szó érte a ház elejét, hogy az utolsó OpenSUSE úgymond ilyen
összegzés nem úgy sikerült, mint kellett volna, hiszen többet beszéltem általánosságokról, mint magáról ugye az OpenSUSE-ről, úgyhogy ez meg lesz majd ismételve, illetve természetesen már nézelődöm újabb rendszerek után is, hogy mi lenne az, amit újként lehetne bemutatni, illetve melyik oprendszer esetében van egy akkora úgymond fejlődés, hogy az érdemes szóvá tenni. Addig viszont zárjuk azzal ezt a kis Antergosos történetet, hogy úgy néz ki, hogy rohamosan fejlődünk, és az Antergos esetében nagyon jó irányban. Úgyhogy én köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a kis szösszenetet, és további szép napot neked. Hello!